Sziasztok! Ebben a videóban kis karaktert csináltam. Ugye már ismertek szerint egy Camellia Orangeberg is. Egy barátnőmmel csináltunk videót, Drössziétek farszal. Szóval ezen a csatornán közösen fogunk videózni. Ez a karakter elvileg kap majd lifetime-ot, meg sok sparkot. Jó, nem ígérem sokat, de kap majd. Lesz klubunk is. Mert ez Bullivatot közelít, nem tudom miért. Mindegyik karakterhez fog közelíteni jogi. Igen, mert most kezdjük a játékot. Nem láttad észre neked is, hogy mindenkinek hogy ugyanott áll. Snowflake, szép. Jó van, nem érdekel. Tudom, mert nem beszélek közel a mikrofonhoz, na. Gratulálunk, elkezdted építeni a hírnevedet. Ciao! Sziasztok! Igen, ő csak nézi. Én csináltam a karaktert, én választottam a nevet, a lovat és a ló nevet is, úgyhogy majd ő fogja a klubot alapítani. A YouTube csatornát, azt, hát, tudjuk. Ja, amúgy szerintem izélek gyújtok barátokat. Nulla barátom. Nézzétek, ez milyen jó néz ki, nulla barátom. Jöjjje be a játékba, hallod. Beatrice, Nightloop. Beatrice, Nightloop. Fogjuk bevetni meg. Nem, amit szeretem is hallani, de jöttek biztos. Legyen ahogy van lejósan. Inkább megírok. Na, ez a videó, ez jó videó lesz. Látjátok? Közelít mindenre, nagyon jó. Sokra megyünk a valószínűleg. És kb. Úgy holnap veszed, vagy mikor? Jó, de majd amikor megveszed a lifét, akkor majd vehetem én az overall. Jó, de hát akkor úgy kéne, hogy tudjuk, először tervezgetünk rá, hogy megveszed? Akkor már Rider lesz, igaz? De mert csak Riderként lehet klubot alapítani. Meg 0 SC van, szóval ahhoz Rider kell venni. Szerintem csináljuk azt, hogy megvesszük a Cootert, vagy mi az overall-t, megveszem. Utána belépsz te, felveszem videóra a Cootert, és akkor te izélsz, majd megcsinálod a klubot, jó? A legbal szélén lévő, tudod, ez a barna fehér. Ja, az a sárgás barna? Igen. Igen, az olyan cuki. Nem tudom, Winterbelle. Jó, mert tudod, a Beatrice Nightloop videójában is az volt, de ez sajnál nem Beatrice Nightloop videója, hanem miénké. Ti amúgy majd megvehetek egy nagyon szép ízvédőt, ami jó lesz a lóra. Mindegyik minek? Mindegyik lónak legyen saját tudta.
Igen, de hány estét veszel, az a lényeg. Mert akkor én ki tudom számolni, hogy mennyit, hogy milyen lovat szeretnék, és akkor elmondom neked, hát ha tetszik neked is, oké? Okay? Oké, de hát 1000-nél többet? Hm? Hát mennyit forintot szánnál rá, az a lényeg? Borikat keresek. És víd is van. De szóval akkor menjünk az Gestimorienthez. Hányas szintű, hogy így mondja? Aha, szóval egy kis 16-os értem. Hozzám nem ér fel, aki 18-as van. Jó, hát tudom már miért azt adtad, ami ilyen fekete, és ilyen szőke a farka. Igen, de akkor egyezzünk meg, hogy mondjuk ha mennyi estét veszel? 10 000-et? Vagy hát annál kevesebbet? 5? A 6200, vagyis 6300 forint. És akkor megvan egy overall, hát én úgy szoktam ezeresekbe számolni kerekítve. Itt vagy amúgy? Szóval, hogy kerekítve szoktam számolni, és akkor mondjuk, ha megveszünk egy overall-t, akkor az 1000 SC-re rámegy, és akkor veszünk egy Morgant, az is 1000 SC-re rámegy, mert az annyira drága, akkor az már 2000, és akkor marad 3000, abból vehetek egy, hát mondjuk, nem, várjál, gondolkozok. Várjál. Igen, a szettet, akkor arra rámegy egy olyan 500 SC, akkor én szeretnék venni egy újit, ami az, én nem tudom igazából, egy új freeze, de az a baj, hogy az csak 12-es szintől lett, várják, még nézelődök. Egy pónit az biztos, nem? Igen, szerintem a bajszínűt vegyük meg, ami a fehér. Ja, az nagyon cuki, igen. Annak szerintem legyen mini angel neve, vagy mini flower, vagy Mini flower, ez jó. Hát vegyünk, hát, mondjuk Jorvik. egyébként, hogyha sokat feledezünk, amiket kapunk, akkor már 12-es szintre be tudunk jutni golden, és akkor azt is tudunk venni lovakat. Jó, de én 14-es szinttől jutottam be a Kamelion, mindegy. Szóval, hogy Én is egyébként. akkor először tudod mit csináljunk? Vegyük meg, ez meg mit táncoli. Hát mondom, mit csinál? Na mindegy, és akkor vegyünk 3 lovat, és akkor 2000 SC rámarad, és akkor azon még gondolkozunk már, ugye megvehetem én a Morgit? Nem eddig úgy volt, eddig nem úgy volt, hogy 3. Vagy várjál. De akkor te veszed meg. Azt, hát, vegyük úgy, hogy te is Skype-olsz, meg én is Skype-olunk, és akkor mondjuk, mit tudom én vagy te vesszük meg, nem tudom. De úgy gondoltam, hogy ha mondjuk azt te veszed meg, akkor én még választok magamnak egy lovat, mondjuk én egy Shire-t veszek majd, jó? A barnát, az nagyon cuki. Jó, ez nagyon-nagyon. Akkor neked van az overall, meg a Shire, nekem meg a... Póni meg a Morgan, igen. Oké.